Na most, tehát ezért mondjuk azt, hogy elég volt mára. Mikor mondjuk azt, hogy későre jár, vagy hogy kikorán kell az aranyat le, ugye magyarul, de más nyelvekkel, angolul is van ilyesmi, valami ilyen szófordulat, azt hiszem, hogy a korán kelők azok bölcsebbek, gazdagabbak és okosabbak, szóval valami ilyesmi létezik az angol nyelvben is, tehát nem csak mi vettük ezt észre. Minden esetre egy André Breton idézetet mutatnék itt, aki azt mondta, azt írta, ugye a szürrealizmusnak a megalapító, hogy a 4 szürrealista kiáltványnak a szerzője, hogy a 4 égtájon föl kell az ég, és valamennyi nagy állat fájdalmasan elalszik, ez egy szürrealista szöveg, de azt szuggerálja, és ezt érdemes megfigyelni, hogy aktív folyamat az alvás, tehát föl kell az ég, és történik valami, ugye fájdalmasan elalszik, tehát valami, itt nem csak egy aktivitás csökkenés van. Na most ezt mondja a modern biológia is, hiszen az alvás egy aktív, egy időzített és egy ritmikus napszakfüggő folyamat. Kell lennie egy biológiai órának, amely időzíti, ritmikussá teszi és napszakfüggővé teszi ezt a jelenséget. Megtalálták a circadian pacemakert, ugye ez a master clock, a hipotalamus suprachiasmatikus nukleusában, tehát a látóidegek kereszteződése fölött van egy olyan neuroanatómiai struktúra, amely a perifériás oszcillátorokat, például a májat szinkronizálja, és 24 órás ritmicitást indukál, és hát ehhez igazodik a mi alvásunk is ideális esetben, tehát igyekszünk a saját biológiai óránk szerinti éjszakai időszakban aludni. Ugye, amit erről tudni lehet, az az, hogy úgynevezett óragének expresszálódnak ennek a neurális csoportosulásnak a neuronjaiban, amely óragének, ugye óra proteineket expresszálnak, és ezek a proteinek 24 órás periodicitás elvvel, feedback elvszerűen legátolják a saját termelődésüket. Egy ilyen feedbacknek a lezárása körülbelül 24 óra, és innen erednek a cirkadián ritmusai. Na most ennek megfelelően régóta ismert a fiziológiában, hát benne van a napi orvosi gyakorlatban, nem mindegy, hogy mikor mérjük a vércukrot, nem mindegy, hogy mikor mérjük a hormonokat, ugye a nap melyik szakában, testőrünk, magtemperatúrát, stb. Itt látszik egy pár ilyen példa, hogy a melatonin szekréció az éjszakkal csúcsosodik ki, a kortizol az reggel, a magtemperatúra a napközben magasabb, ugye? Tehát ez csak egy ilyen kiemelt példa, szinte minden élettani folyamatnak van ilyen ritmusa, ennek megfelelően a folyamatosan ébren vagyunk éjszaka, akkor az éjszaka közepén valamikor 2 és majd 5 között maximális fáradtságot érzünk, ami egy kicsit jobb lesz akkor is, ha nem alszunk utána. Na most a biológiai nappalt mi jellemzi? Melatonin szekréciónak a hiánya, magtemperatúra emelkedése, REM-nyomás csökkenése és a kortizol szint csökkenése. Tulajdonképpen ezek a bástyái annak, hogy biológiailag azt kérdezi valaki, hogy mit jelent az, hogy nappal, ezek a tényezők ideális esetben együtt állnak, ha valakinek nem deszinkronizálódott a cirkadián ritmusa, vagy betegség vagy rendszertelen életmód következtében. Egyébként nagyon nehéz szétverni, de lehet, tehát ha valaki folyamatosan éjszaka dolgozik, vagy áldott műszakban, akkor szép lehet. A biológiai éjszakának a kritériumai: melatonin szekréció van, magtemperatúra folyamatosan csökken, REM-nyomás nő, kortizol szint nő, növekszik, nem magas, de alacsony szintről kezd növekedni. Na most a fény és a sötétség viszonyok természetesen szinkronizálják ezt a jelenséget, tehát nem teljesen szabadon futó a ritmusú, tehát nem teljesen szabad választás az, hogy mikor van éjszaka és mikor nappal. És hát a retinohipotalamikus és a gemikohipotalamikus pályán keresztül is szinkronizáló hatások érkeznek, ezek a legerőteljesebb hatások, a fény, természetes kültéri fény elsősorban. Ez a fényintenzitás, ami itt van, ez már túl gyenge ahhoz, tehát itt most mi, ha sokáig bennülünk, akkor becsapjuk a cirkadián rendszerünket, mert azt mondjuk, hogy közeledik az este, tehát most azt hazudjuk fény tekintetben. Ugye szinkronizálódik a tobozmirigy melatonin termelődése a szuprachiasmatikus mag hatására, és a melatonin visszahat a szuprachiasmatikus magra egy humorális éjszaka szigrát erősítve, tehát egy feedback, hogy azt mondja, hogy jó van,
valóban sötét van odakint, melatonin termelés pozitív, tehát éjszaka van. Ezért a melatonin egy nagyon erőteljes homobiotikum is, tehát ezért lehet gyorsan ide-oda rakni a cirkadián ritmus fázisát az exogén melatoninnal. Ugye a fénnyel is lehet, de egy kicsit nehezebb, mert a nap legnagyobb részében az természetes, hogy fény van, tehát csak este és reggel lehet fénnyel beavatkozni. Például így, hogyha este vagyunk fényben, akkor az előre tolja a cirkadián ritmus fázisát, tehát késlelteti. Az előre tolást úgy értettem, hogy maga előtt tolja, esti világítást. Hogyha kora hajnalban csináljuk ezt, akkor fázis előre tolás történik, akkor korai a következő éjszakán vagy estén korábban fogunk elálmosodni és korábban tolódni. Ezt utazásokkor figyelembe lehet venni. És hát figyelembe lehet azt is venni, hogy az életmód és az életkor az befolyásolja a cirkadián ritmusunkat, mégpedig úgy, hogy a testmozgás, a napfény és akár a melegfüggő lefekvés előtt mind növelni képesek a magtemperatúrát, hogyha magasabbról esik le, természetesen fiziológiás határok között, akkor mélyebb és folyamatosabb lesz az alvásunk, mint hogyha egész nap ülő helyzetben vagyunk, nem ér bennünket napfény, stb. Ez a felső ábra, tehát akkor szaglatottabb, sokszor fölébredünk éjszaka. Még egy nagyon fontos és nagyon új dolog a hangulat és a cirkadián ritmusok kapcsolatát illetően, az, hogy milyen hangulatunk van, vagy mennyire érezzük jól magunkat a bőrünkben, egy kicsit attól is függ, és ez a kicsi, ez klinikai relevanciájú, hogy mennyire vagyunk szinkronban a saját cirkadián ritmusunkkal. Kimutatták, hogy az embernek akkor a legjobb a hangulata, önmagához képest persze, tehát azért itt vannak attól másfajta egyéni különbségek is, de önmagához képest, hogyha a alvásának a közepe és a úgynevezett dim light melatonin onset, tehát a sötétben mért melatonin termelési periódus kezdetek között 6 óra van. Tehát ha úgy alszunk, hogy az idézet a természetes körülmények között itt nem kezd még el termelődni melatonin, mondjuk nézzük a híradót este, és akkor nem, tehát az a fény már elég ahhoz, hogy a melatonint azért csillapítsa, de hogyha sötétben ülnénk, akkor ez így néz neki, és ha valakinek így néz neki, akkor jó a hangulata, hogyha eltolódik, mint ahogy major depresszióban el is tolódik, és téli depresszióban is eltolódik, a szezonális affektív kórképeknél, tehát több vagy kevesebb, mint 6 óra, akkor alapvetően hangulatzavarokról beszélünk. Na most a jó alvás fontos ismérve, ugye az alud jó, egy deltás, ezt a hölgyek kedvéért tettem be ezt a képet, de meg a deltást valahogy nem lehet mindegyikre alkalmazni, úgyhogy mindegy is. És hát persze, ugye beszéltem a delta hullámú égéről, tehát hogy ilyen értelemben kell érteni, de hát a delta izom, meg a delta hullámok, mert közös görög betűvel beteg elnevezve, és tulajdonképpen ha ezt látjuk sokáig, és megszakításmentesen, és ráadásul ciklikusan az éjszaka folyamán, akkor alszik valaki jól, tehát ha ezt látjuk az égében. Na most, a delta hullámú alvás, ugye életkor függő, erről beszéltünk, homeosztatikusan szabályozott, erről beszéltünk. Használattól függő, tapasztalás függő, erről is beszéltünk, hiszen lokálisan fokozható. És testi, szellemi újjáépülést elősegítő, tehát mindenféle hangulati, mentális fitness indikátor pozitívan hat. A delta hullámú alvásnak a jelenléte, de nagyon fontos, hogy a delta hullámú alvás is ciklikus, tehát nem szabad azt gondolni, hogy ez csak úgy egyszerűen ott kell legyen, hanem egy ciklikus organizáció az fontos ahhoz, hogy jól pihentetően aludjunk. Ugye a ciklikus organizáció azt jelenti, hogy a non-REM ciklusok szerint pulzál egyre csökkenő amplitudóval a delta hullámú tevékenységnek a intenzitása megnő, aztán a REM környéken lecsökken, újra megnő, REM környéken újra lecsökken. Ha ezt látjuk, akkor jól látjuk, és ezt lehet mérni is. Mérik az úgynevezett delta regularitási indexet, ami korrelál azon, fönt van egy jól alvó ember, itt lent alvászavaros embernek a delta regularitási indexe,
és hát gyógyszerekkel is befolyásolható, nem csak az alvás maga abszolút időben, hanem a delta regularitási indexe is, és ilyenkor a szubjektív alvás minőség is fokozódik. Na most, ugye a következő ilyen szóösszetétel, amit hát mondtam, ez a szép álmokat, mint a nevezető áttekintő dián felvetítettem, és tulajdonképpen a szép álmokat szólamhoz legjobban Otto Loewi álomtranszmittere illik. Ugye ő volt az acetilkolin felfedezője vagy kimutatója, ugye a béka szívével kísérletező szívekkel, és ő megálmodta azt, hogy az akkori módszerekkel hogyan lehetne, persze miután sokat kísérletezett és gondolkodott rajta, hogy hogyan lehetne kimutatni, hogy itt valamilyen vegyi transzmisszió zajlik a szívben, és felfedezte aztán ugye akkor itt találtam az acetilkolin. Ma már tudjuk, hogy az agyban is van, hát nem sokára kiderült azután, nem sokkal azután, és tudjuk, hogy az acetilkolin felelős, illetve a kolinerg-aminerg egyensúly felelős nagyon nagy mértékben az álmodás neurokémiájára. Nem fázisban ez a kolinerg-aminerg egyensúly a kolinerg irányba tolódik el, tehát erőteljes a kolinerg input az agyba, és gyenge nagyon az aminerg, a noradrenalin és szerotonin vannak a másik serpenyő másik végében. Hogyan néz ez ki? Ez úgy néz ki, hogyha az emberi agyanatómiáján vázlatosan ábrázoljuk, hogy az ébren létben egyensúlyban van a kolinerg és az aminerg transzmisszió, pontosabban mindkettő erőteljes. Tehát azért non-REM alvásban szintén egyensúlyban van, de mindkettő csökkent. És ennek megfelelően változik a tudatállapotunknak a néhány aspektusa, ugye szenzoros élményeink tompák vagy hiányoznak, perszerveratívak az élményeink, epizódikus akaratlan mozgások előfordulhatnak. A REM alvásban tovább csökken az aminerg transzmisszió, és nagyon fokozottá válik hirtelen a kolinerg. Ez a fajta neurokémiai millió nem állhat elő természetes módon csak az alvás leple alatt az embernél REM alvásban, illetve más emlősöknél is. Persze mesterségesen mindent lehet, például LSD-vel és hasonló halucinogének. Igazából ezt okozzák, itt látunk egy állatkísérletet, az LSD-nek, dimetiltriptamin, az hogyan képes a ráfelé unit aktivitást, tehát a szerotoninerg magokban a neuronok kisülését csökkenteni, látszik, hogy szépen amíg beadjuk, azonnal eltűnik, és akkor ez egy álomszerű állapot, annak megfelelő víziókkal is, ugye ezt meg Albert Hoffman fedezte fel véletlenül, hát véletlenül is került a szervezetébe, nem akarta megkóstolni, csak olyan hatékony volt az LSD, hogy vele dolgozott, akkor elkerülhetetlen volt, és hát nagyon látványos volt az, amit megtapasztalt azután.